A Total Car erőmérő következő autója, ez a Rover 75-ös. Szóltam a kollégáknak, hogy szóljanak rám, ha túl sokat beszélnék róla, mert ez volt az az autó, amit én először láttam fiatal mérnökként tesztpályán, és vezethettem is, és gyakorlatilag a piacra kerülését teljesen nyomon tudtam követni. A gaydoni tesztpályán vezettem először az autót, és el voltunk tőle ájulva, nem csak én fiatal mérnökként, hanem tapasztalt mérnökök Európa többi részéről is, hogy milyen különleges autót alkotott a Rover. Nem volt hibamentes az a motor, ezért sokat kísérleteztek, például a hengerfejtömítéssel, gyakorta összefolyt az olaj a vízzel, hengerfejes lett, forralni kezdte a vizet, és egyszerűbbnek találta a Rover azt, hogy rábízza egy specialistára, aki nem volt más, mint a Cosworth, akik megvizsgálták az egész motorblokkot, és rájöttek, hogy a motorblokk torziós merevsége nem megfelelő, ezért merevítő bordákkal látták el, onnantól kezdve ez a hengerfejtömítés probléma megszűnt. Ez a KV6-os sorozat motor a Rover 75-ösben szinte hibamentesen került bele, azóta sincs vele probléma. Ami most itt az erőmérőn megjelent, ez a 2000-es V6-os. Ugye ez a 6 henger 2000 köbcenti már különlegesség, mert kevés ilyen motor készült, tudjuk, hogy 1.8-asból is készültek V6-osok, de azért nem lehet velük Dunát rekeszteni. Kíváncsiak vagyunk, hogy a gyári 150 lóerőt le fogja-e adni itt a teljesítménymérőpadon, mert szubjektív, az autó picit gyengébbnek érződik ettől, és a nyomatéka is valahogy gyenge, pláne alsóbb fordulatokban. Viszont most meg fogjuk látni, megvan-e a 150 lóerő. Tizenkettedik éve van nálam, 5-6 évet használtam napi szinten, utána azóta már garázsban áll az autó. Úgy vagyok vele, hogy azért annyit költöttem rá, hogy szép legyen, nagyjából gyári állapotú, hogy nem akarom elkótyavetjelni fél érekért. De amikor láttam ezt az autót, hogy ennyire gyönyörű, tényleg könny szaladt a szemembe. Te miért választottad ezt a... Hát alapvetően pont ezért, amit elmondtál, hogy tényleg nekem nagyon tetszett az autó, bár tudom, hogy van, akinek nem ez a stílus jön be. Szerintem az angol autókban mindig az volt egy kicsit egyedi, hogy mernek mások lenni, nem mindig követik azt a trendet, amit ugye a nagyobb német gyártók diktálnak. Ami van olyan, hogy jó, és van olyan, hogy kevésbé jó, ebbe teljesen igazad volt, hogy ez a motor valami borzalmasan gyenge alacsony fordulatszámon, tehát 4000-es fordulatig gyakorlatilag semmi nem történik. És a nagyon gyenge, akkor tippeljünk teljesítményt. Te mit mondasz? Hát én lóerő. 135-öt. És newtonméterben ugyanígy el fog maradni, 165-170 között fog tudni az autó. A gyári adat az 150 lóerő és 185 newtonméter. Igen, én is így tudom a nyomatékát. Igen. Én a nyomatékot nem tippelek, de a teljesítményre én is azt mondtam volna, hogy ilyen 138 lóerő, szűk 140. Én arra vagyok kíváncsi, hogy jól éreztem-e, hogy 4000-nél történik valami, és ott kicsit életre kell a motor. Na, ezt látni fogjuk görbén. A CarVertical használt autó lekérdező rendszerének mintajelentésében ezúttal egy Rover 75-ös szerepel. Az autó az 1000 fordulón készült, így nem csoda, hogy mostanra közel 320 000 kilométert tett meg. A jelentés szerint 2013-ig Belgiumban, majd Litvániában használták, és 2017-ben a jobb elején enyhe sérülést szenvedett. Mindez az alvásszám megadásával bármely autóról kideríthető, és ha a videó alatt található linkre kattintasz, 20% kedvezménnyel használhatod a CarVerticalt. Kicsit szégyellem magam ezzel a tippeléssel, mert az autó 144 lóerőt tudott, ami abszolút nem sokkal kevesebb, mint általában a szívómotorosok veszíteni szoktak a névleges teljesítményükből. Viszont a tulajdonos pontosan megmondta, hogy 4000-nél történik valami, ahogy Péter fogalmazott a mérés után, itt olyan volt, mintha megnyomott volna még egy gázpedált, és ez nagyon jól látszik a görbén is, mert a teljesítmény görbe meredeksége is megváltozik,
És ez a motor tisztán látszik, hogy 4000-től 6000-ig ez ide van hangolva. Mellesleg jegyzem meg, hogy 7002-ig forgott, a motor 7045-nél adta le a maximális teljesítményét, és amikor egy 6 hengeres motor 7000 fölé forog, az viszont nagyon szép hangokat ad. És egyik kommentelő korábban beírta, hogy Göbi mindig azt mondja, hogy szép a görbe. Erre a görbére nem mondom, hogy szép, de minden esetre érdekes. Azt nevezzük szép görbének, aminek egy a meredeksége végig, fent felső fordulatba felépül a maximális teljesítmény, és a nyomaték görbe a használt tartományba magas. Itt ez nem a használt tartományba magas, éppen ezért lehet érezni ezt az autót lustának, de ez nem azt jelenti, hogy rossz, csak ilyen a karaktere. És mit mond a tulajdonos a 144 lóerőre? Hát én meg vagyok lepve teljesen, ugye én 135 körülre tippeltem volna, de hát ugyanez, amit ugye mondtam, hogy 4000-nél érződik benne, hogy valami történik, még egy gázpedál ezek szerint. Én meg vagyok elégedve maximálisan vele. Jó, az tisztán látszik, hogy a 242 000 km ellenére ez a motor nem rossz, tehát jó állapotban van most is, ez ilyen. És bár én azt hiszem 22 éve vezettem utoljára ilyen autót, de akkor is emlékeztem rá, hogy ez valahogy hogy alul úgy nem volt annyira tigris. Igen, és tényleg, amit az előbb beszélgettünk, hogy egyáltalán nem illik az autó karakteréhez ez a motor, hogy ennyire magas fordulatszámtartományba kéne használni. Viszont gyönyörű hangja van, úgyhogy Az használd ott. Így van. Jó, oké. Köszönjük szépen, hogy elhoztad. Köszönöm. A Totalcar erőmérő következő autója, ez az Audi Q7-es, de nem a megszokott 3000-es TDI motorral, hanem pont a duplájával, egy 6000-es V12-es TDI-vel. Mi nagyon kíváncsiak vagyunk rá, hogy tudja a gyári 500 lóerőt és 1000 Nm-es nyomatékát. Ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a Totalcar YouTube csatornájára, mert még ezen kívül is nagyon sok érdekes autó jön.